Menjünk és szedjünk össze valami random csajt a reptéről. Petra ma jön Menkenfe, és már mondta, hogy összebarátkozott mindenféle ilyen random emberrel. Mondom, Petra, mondom, a pilótával haverkodj össze, az így, az hasznos lenne nagyon. Úgyhogy egy 2 óra múlva itt lesz. Csináltam a Petrának egy táblát. Hát ez biztos, hogy nem a legjobb művész. Kicsit úgy néz ki, mintha az oviba csináltam volna, de hát a művésznőnek kell egy tábla, úgyhogy csinálunk a művésznőnek egy táblát. Menjünk és szedjünk össze valami random csajt a reptéről. Első útja. Egyedül a nagyvilágba nekivágott. Így még meg sem néztem, úgyhogy unboxing videó. Oh my god, ezt amíg felfújjuk, addig meghalunk. Oh my god, Miki tönkretett. Nem én voltam. De arra kell, hogy kell. Mi? Így tudod kihúzni. Most az oldala. Ja nem tudod csak kihúzni. Várjál, De kellene miért? nézzük, valóra kell. Ezért nem megyünk sose kempingezni. Meghalnánk. Jaj, ne azt így nekem. Ég vagyunk. Ezt meg adóra be kell nyomni. A szüleim mérnökök. Be kell nyomni? That's what she said. Nyomd be, Niki. Nyomd be. Te így. Várjál. Jaj, beoszthat. Fogjál. Fogd. Ezt holnapra meg. Azt hiszem, a kumpánkat. Bedolmen az emberek. Mégis. Nem tudom ennek a lyukát. Oh, that's what she said. Lyukérzék? Nem, lyukérzék nincs. Labdaérzék? Szintén nincs. De aztán nem. A vetköző show elkezdődik. Oké. Oké. Ünnepeljünk, megmesélek. Jó, ennyire jó nincs. Mert itt vagyok. Én itt vagyok. Amúgy te milyen pisit van neked? Te miben fogsz? Mert én 2 gondolkodom. Hát igazából én apától beloptam annól ezt a pólót. Szóval te pólóban állsz? Miért, hogy van az? Itt van apunknak a nagy folyója, amit még beloptam. Néha így ellopom a cuccait, de így nem vesz részt, szóval az a lényeg. Akkor majd mit ígyunk? Mihez van kedved? Hát Kidőlni? Vagy kevésbé kidőlni. Kényelmes vagyunk. Csak most forogsz. Te forogsz? Nem forogsz. Én forgok. Mi főz? Én főzök. Még csak most érkeztem meg, és már főz. Csak neked, csak most. Én szedtem a paradicsomföldekről. Oh, fuck. És oda égeti. Hogy csinálunk golyós kenyeret? Meg akarod pirítani, vagy jó így? Jó így. Veszünk 2-t. Hogy legyen ez Így jó. szendvicsbe? Vagy... Nem, így külön, hogy. Valaki nagyon válogatós. Ismer? Igen, ismerem. Ja, rengeteg mandarinom van, hogyha kell. Tudod, hogy nem eszek gyümölcsöt? Az a baj, nem megy ez nekem. Okay. I need to see what's worth like being put for posterity. So this is a very typical Hungarian recipe. I can see, right? Yeah. Never seen it before actually. This is actually Hungarian cheese. Hungarian cheese. Yeah. I can see that. Yeah. Mm. Yeah. And
You're accompanying me with Hungarian butter, right? Yes, of course. Good job. Now you guys don't understand what we're speaking. Like during the lunch, you guys were speaking in Spanish, and I was like, fuck you guys. I don't understand shit. Well, I mean, if you choose to start speaking Hungarian now, it will be rightful revenge, but yeah, Yes. because I wouldn't understand shit either. To be honest, I'm used to like people speaking weird languages. Weird. I mean, Hungarian is very weird. You gotta recognize. Now I'm offended. Föld kész a Ez csodád. Szóval bármit. Bármit hármat húz. Hármat húzzak. És ragd le őket egymás mellé. Csak a sorrend az fontos, az arra fele. Nem csak akkor lesz tartós az örömöd, hanem kényelmes egyszer, és igyekszel megtartani, mint elértél. Ez a múltad. Igen. Egy izgalmas utazásra kerülhet sor, esetleg munkaügyben. Ez a jelenem? Ez a jelened. Csalódást mutat a kártya, legyél óvatos. Ez a jövőd. Bazd meg. Igen. Ki szeretném, megnézem, hogy mi a francon az életemben. Jó. Egész életem egy csalódás, szóval. Hé, az, hogy itt vagyok, az Jó, nem, az nem. happiness. Ez a happiness-em. Főnökeid elégedettek a munkáddal. Thanks. Ez a vizsgákra... Amúgy, hogyha felteszünk, akkor elvileg ki fog jönni. Amúgy jobb lett volna, ha kiírunk inkább, és nem esek neki. Jaj! Most már mindegy. Ez olyan koleszos megoldás. Egy kis körömollóban. Mi ez? You go, Petra. You go, Petra. Fogom, te húzod. Ez feltalálónak kell lenni. Jó hatással vagyok rá. Te sem akarsz most beszélgetni az emberekkel, inkább viccelmedünk. Megláttadok? Nem. Jó. Azt hittem, már kijött. Nem. Megpróbáljuk hozzávágni valamihez? Vagy akkor rakjunk be olyan számot, amit tudok énekelni. Jó. Na, gyerekek, tippeljetek egyet, és én húzok egy kártyát. Vagy húzol. Petra húz egy kártyát. Mindenki megtippelte. Na, ki tippelt jól? Neked kell megtippelni, hogy mit húztál. De hát én látom! Ezekkel lehet trükköket csinálni, vagy ez nem olyan? Biztos lehet, ha jó vagy. Most meg... Csak megmutatom, hogy... Így kell? Igen. I loved it. You're so Thank good you. at this. I know. Csak a parancs. Szomorú, nincsen körülöttem. Élet kevés lenne rá. Joker. That was a joke. Petraé már szétázott. Akkor is nem. Fókusz? Where is the focus? Akarod, ez nem bontás most. Futfetis. Ó, de szép Nem adom lába. ingyen. $10 videó megtekintése. Petrának küldöm egyetlen bogaramnak névnapjára. Ez jó lesz. Ez jó lesz? Ez mi? Ez Ez ilyen. ugyanaz a szám, amit nem ismerek. Igen. Akkor ezt ez. Van a helyen. Én is vennék egy lelket. Hát igen, ki kéne cserélni a saját. Igen, ki cserélni már a lelkemet. Fuck cancer. Hát azért én nem basztam meg a rákot. És... Hányos? 3-as. Fekete 3-as. Egy médium vagyok! A leghallgatottabb zeném Oliviának a Driver's License. Komolyan. Aha, 717 percig hallgattam. Nem voltam kiborulva. Mentél keresztül? Úristen! Egy számot nem hallgattam meg ennyiszer. Csak nincsenek barátaik. Itt vagyunk egymásra. Bukfenteztünk neki egyet. Ó, olyat sose csináltunk, még te sincs sem.
mi voltunk azok a lányok, akik kitaláltak fasságot, hogy miért nem tudnak bukfencezni. Miközben az egésznek az volt az értelme, Hogy ne kelljen bukni. El kell mondanom Niki követőinek. Niki is the best. Niki, szerkesztő Niki, vegyél fel több szerkesztőséget. Mondjuk Ezt a engem. munkát. Ja, és fizetésemelést akarunk. Igen. Én is. Megosztom, hol a fürdő, megosztom, hogy kell fürdeni. Petrának megjött a hó. Mert itt Genfben nem szokott esni a hó. Én meghoztam. De Petra meghozta. Ilyen szép. Hú, remélem, hogy mennek a vonatok, mert a svájciak nem igazán tudják vonatokat tisztítani. Elsétálni, ne sétálni. Egyszer illesz is hozzám, neked már nincsen sorszám, díszpál